mind Amerikában, mind Kanadában egy fejlődő közösségnek a vezetője vagy, támogatod őket, részt veszel különböző megmozdulásaikban, Igen. és egyre többet látunk úgymond külföldieket, vagy az ottani embereket, akik már nem magyarul, hanem angolul igényelik ezt a tudást. Hogy érzed, hogy mi lehet az a vonzalom, ami ők észrevesznek esetleg, és hogy ezután érdeklődnek és jönnek? Tudod, mikor első megnyilvánulásig is találkoztunk velük itt is, mikor eljöttem először Amerikába, ugye New Yorkba voltunk, vagy lementünk a déli világra, lementünk ugye Miami környéken, Sarasota-ba tartottuk a képzésünket, a feketebőrű orvostól kezdve a közép-amerikai munkás-emberig, tehát nagyon sokan eljöttek oda, és a képzéseken részt vettek, és nagyon tetszett nekik. De hát most Amerika óriási nagy, és ugye hát én el tudok jönni egy évbe kétszer, ugye többször nem, mert hogy az én világom ugye követel, azért az életem még ott van fölépítve, és ők mindegyik jönne, meg hoztak volna csomót, le tudok oda menni, de hát itt is várnak, ott is várnak, nincs. Ugye azért az lenne a cél, hogy a közösségünk vezetése fejlődjön, akik erre képesekké váltok, hogy szétosztáltok ezt majd valamilyen szinten az embereknek. Miért? Nézem, hogy miért jönnek, ugye, amit kérdezel, hogy mi az, ami inspirálja őket. Hisz a világban most főleg, ha eljönk Amerikába, hát akkor a kínálat mindenből, hogy majd össze rokkol szalatta. Ha bejutsz valamiről, akkor több ezer kínálat jön ki, hogy gyere el. És én rájöttem arra, hogy ez a több ezer kínálat minél több, annál értéktelenebb. Minél több egy kínálat, annál értéktelenebb. A spiritualitás most, ha bárki felmegy a világhálóra, akkor azt látja, hogy ettől nagyobb zsívvásár ma nincs. Eszméletlen mennyiségű embert hülyítenek meg vele. Tanulatlan, zsivány, aljas, senkiházi szaralak emberek. Rájöttek arra, hogy ebbe óriásit lehet ugye csalni. És engedd meg, hogy még volt tanítványaim is ugye ebbe belemennek ebbe a csalásba és hazudnak. Rájöttek, hogy eljön egy másik világba, de kicsi lett a világ, hamar kiderül róluk, hogy olyasmit csinálnak, hazudnak, amit soha nem tanultak, és én tudom, hogy nem értenek hozzá, és meg a szellemi hátterük. De az egyszerű, szerencsétlen bajba levő ember, itt is a kereső, neki mindegy, mi csak valamit mondjanak neki, ami esetleg olyan, amit ő a mindennapi életben a televízióban nem lát. Mi az, ami esetleg, amit mi képviselünk? Engedd meg, hogy az én életem egyik lovaglópálca a precízség, a másik a pontosság, és a harmadik, a legutolsó az igazmondás. Én 30 év, ahol először adottam előadást, ma is elmegyek oda, és mindenki szemébe tudok nézni, mert igazat mondtam. El is megyek, tartok ott előadásokat, például Nyíregyháza. Elmegyek, mert kész, Miskolc. Ugyanúgy elmegyek, szívesen, Debrecen. Igen, bárhova el, akkor az elsőket tartottam, mert nem, akkor is igazat tanítottam nekik, ma is igazat. Mikor előre lépek, mindig adom nekik a következő kulcsot, a következő kaput. És valahogy mikor amíg tanítványunk igazán, tisztán nem tesz hozzá, nem veszel belőle, megszínez a saját ízével, és ez jó az, igen, mert akkor olyan lennénk, mint egy magnót adogatnánk mindenkinek, az és ez nekem tetszik, ugye, de valahogy hordozzunk igazságot, tisztaságot, precízséget. Ne beszéljünk mellé, ne hazudjunk mellé, és érdekes dolog, amit most te kérdeztél, az emberek, ha külhoniak is, a más nyelvet beszélnek, más etnikai csoporthoz tartoznak, megértik valahogy, átmegy nekik ez egy beszélgetésen, átmegy egy előadáson, még ha nem is ért, egy tiszta tanítványon átmegy, aki nem tesz hozzá érthető, hanem őszinte rajongással tud arról mesélni, hogy ő mit értett meg, mire jött rá, ugyanúgy dolgozott te is, és mindannyian ugyanúgy dolgoztok, mint másik ember, fogjátok a kalapácsot, a fúrót, de van mögötte egy másik mozgató rugó is az élet mögött, ami értelmet ad a kalapácsnak, ami értelmet ad a fúrónak, ami értelmet ad a kertbe való a paradicsomültetésnek. Mindennek sokkal nagyobb értelme ez, hogyha az embernek van egy sokkal nemesebb célja. Most én úgy érzem, hogy ezek az emberek, akik a világ más etnikumaiból megtalálnak minket, azok megértették ezt, hogy hordozunk egy olyat, amit más nem hordoz.
hordozunk egy olyat, amit más semmilyen szinten nem hordoz. Az őszintességet, a tisztaságot és a preciséget. Eljöttem ide Amerikába, és meg kell tanítanom a tanítványunkat, hogyha 9-kor kezdünk, az 9 óra előtt, itt vagy 15 percen, akkor tudok 9-kor kezdeni. Mikor eljöttem az első képzéseinkre, akkor eljött 35 ember, és 35 emberből 3 volt ott 9 órakor, és az többi fél 11-ig jött meg. És képzeld el, hogy 10 év alatt eljutottunk idáig, hogy itt voltál tegnap, és hogy mindenki precízen megérkezik, és 9 órakor itt van mindenki. Tehát nem úgy, hogy keményen vertem őket ostorra, itt voltam és mosolyogtam, és egy-egy, ha lehet úgy mondani, finom kis viccel vagy valamivel megértettem vele, hogy nézd, ennyi ember vár rád. És rájöttem arra, hogy ha semmi más, hogy milyen egyértelműen lehet az én viselkedésemmel, a reakcióimmal, a hozzáállásommal úgy tanítani embert, hogy nem bántam meg. És mégis a tanítás oly mély, hogy azt törvényekkel nem tudod elérni. Tehát én azt hiszem, hogy így érintjük meg ezeket az embereket a lét minden szintjén. A spirituális utunkban annyi információ, annyi tudás van, az én hozzáállásom meg a tapasztalatom szerint az, amit én ennyi év alatt összeraktam, 32 év alatt, és nagyon sűrűn tettem, ezt mentem és gyűrtem magamba, és megérteni, és gyűrtem megérteni. Én lefinomítottam, összeadtam, megértettem, és 32 évnek a csodáját embereknek 3-4 év alatt oda tudom adni finoman. 3-4 év alatt. És letisztultam, nem minden sallamtól. És valahogy azt hiszem ezt értik az emberek, és ezt értették.